Orbai széken vagyunk, Kovászához nagyon-nagyon közel van Zabola. Hogyha a lóállományunknál használatos Zabolára gondolunk, akkor a nevét is értjük. Persze azonnal történelemszakos tanáraink könnyen kimondják, hogy a honfoglaló magyaroknak lovabúcsozóknak volt Zabolájuk, aztán ide letelepedtek. Nem ilyen egyszerű ez, mert például keresztül jöttünk Páké településen, nem értjük. Nem értjük, hogy mit jelent Páké. Nem értjük azt, hogy mit jelent Fotos például. Mert ezeket a neveket mind az itt maradt szlávoktól vehették át a letelepedő székelyek, a 11.-12. század, 13. század, a második letelepülés, ezeket a helységneveket. És ezért nem értjük. Zabola egy nagy község, községközpont, Zabola patak mellett. Vára is volt, de az csak a régiek letelepedési helyét jelöli, ahol várról lehet olvasni, az mindig a hátam mögötti templomvárra vonatkozik. Ez a templom Zabola legrégibb temploma, 15. század végén épült újra és fokozatosan javították, aztán majd a tulipános reneszánsz idejére elkészült. Azért nevezzük tulipános reneszánsznak, szokták mondani, hogy tulipános székely reneszánsz, azért, mert a reneszánsz idején minden virágornamentikás festményt, ami templomokba, szerteszét, kúriák mennyezetén van, ezeket a székely festőmesterek mindenikbe beleálmodtak és belefestettek egy tulipánt. A hátam mögötti templom, ez tulajdonképpen a zabolai vártemplom, éppen maradt ennek a kazettás mennyezete, és itt helyezték el, aztán a zabolai Mikes család egyik jeles tagjának, Mikes Hannának a porait, a hamvait ennek a templomnak a falába egy kis urnába van eltemetve, a főút melletti sarkára, a kerítésnél kívül áll gróf Mikó Imrének a mellszobra.